Mit tegyünk, ha fekete pontok maradnak a szakál borotválása után? Próbáld ki ezt! Sok férfi nem tudja, milyen borotvát kell vásárolnia és miért nem. Először is, ne vásárolj olyan kézi borotvát, amely könnyen megvágja a bőrt. Vásárolj olyat, amely egy gombnyomással gyorsan borotvál. Másodszor, ne vásárolj kis teljesítményűt. Vásárolj olyat, amelynek nagyon magas a teljesítménye és egyetlen borotválással tiszta lesz. Harmadszor, ne vásárolj olyat, amely műanyag és könnyen porosodik. Vásárolj olyat, amelyet használat után vízbe tehetünk, és automatikusan tisztít. Negyedszer, ne vásárolj nehéz és kényelmetlen hordozni. Vásárolj olyat, amely ugyanolyan méretű, mint a fülhallgató doboz, és kényelmes hordozni. Ez egy német minőségű mini borotva, amely martensíti gyémánt pengéket használ, nagyon magas teljesítményű. Legyen szó érett, kemény szakálról, vagy lágy, fiatal szakálról. Egy könnyű lökéssel mindent letisztít. Nem csak a borotválkozásról van szó, hanem a hajvágásról és a lábszőr borotválásról is. A gyorsan növő szakálú férfiak használatával az arcuk tisztább lesz, mint a feleségüké. A legfontosabb, hogy ma a gyártó közvetlenül értékesíti, az első 500 rendelés 80% kedvezményt élvezhet, most kattints a videó alatt, és azonnal rendelj!